Hát persze, eddig is. Messzi. Ez ilyen tudni mozdni. Most nem muszáj küldeni, azt akarom én is küldeni. Most, hogyha megítéli a bíróság. Hát gyereknek. Persze, mindenki kiadja fel, anyunál is. Marika vagy Judit adja fel, vagy a Ticia. Hát. Ja. Hát jó, lehet, hogy a Tibi be fogja diktálni. Az én címemet be fogja diktálni. A Marika címemet be fogja diktálni. Dylan? Dylanke? Hát semmi. Úgy fel van hívva a bíróság, hogy nem érted a nevelet, mert ilyen személy nem van. De én szerintem a Tibi azt hiszi, hogy a Tominak apjánál vagy a Tomi apjának valami albilletébe, vagy valami ismerősénél. Nem. Nem. Dylan? Mit csinál? Igen? Apa gombászta a kutyát. Úgy. Mi? Hát miért? Mit csinál a Tibi? Azt se tudja, azt se tudja, Hol van? hogy a Tomi anyja. Nem egyszerű oda találni. Kettő. Na mi van, baba? Dylanke? Hey, szia! Ha mondjál valamit. Hát figyelj, ezt nekem már eleinte kérdezett, hogy te, a Tomi apja, nem tudod, hogy van-e valaki a Tomi apjának, vagy hogy hol lakik? Hát Tibi mondom, én azt tudom, hogy a Tominak van-e apja. Ja. Rekke! Ja! Ja! Uh-huh. Hát én tudom, mi lesz, majd próbál összeolvasztani. Mindenkivel, csak hogy a Andi előkerüljön, hogy valaki elszólja magát, hogy hol van az Andi. De már nem tudja, hogy az Istvánt a Marikával. Hát vagy engem mondjuk a Marikával, vagy valami tudom. Biztos, hogy gondolja, hogy én tudom. Azért is gondolja, mert Az biztos, hogy Marikához be tudod, a többi nem is, amit te tudod. biztos, hogy gondolja, mert múltkor azon volt a vita, tudod, nekem már, azt meséltem. Igen, van, de nem mondta rá konkrétan. Ja, mert azt nem tudtam, hogy most mi volt, vagy hogyan pontosan tudom. Úgy kezdődött az egész, mert hogy elkezdte nekem hánytorgatni, meg elkezdett nekem izélni, mintha én lennék a hibás, hogy én ugye mindig az volt, hogy Andi be volt kapcsolva, írjak a írben neked, tudod, hogy hívják fel, vagy valami. És én mindig felmentem az írívre, hogy lássák, hogy fenn voltam, mert nem értem, tudod. Aztán mindig mondtam, hogy persze írtam, hogy hívják fel, tudod. És hogy én milyen személy vagyok, mert hogy én magamtól nem írnák nekem az ívben, hanem csak hogyha ő mondja. Aztán nem magyaráztam neki, hogy figyelj, Tibi, van én nekem más dolgom is, bazd meg, van én nekem más problémám is, mint hogy dolgaidat tettem. Milyen voltam a személyben? Aztán elkezdett legmásolni, meg beszélni, tudod, azt mondom, hogy figyelj, Tibi, legyenek ki a korban, hogy gyerekek hozzánk, aztán a utána már egyből mondtam, hogy jó, majd ne haragudj, én nem úgy gondoltam meg, hogy nem hallgattál végig. Mondom, figyelj, Tibi, tudom, hogy mit akartál kihozni belőle. Akkor már elkezdtem mondani, hogy most már
Leszállja, hogy mit ígér. Nevítelen. Keresni. Mondtam neki, hogy figyelj Tibi, hogyha keresed az annyit, megmondom, hogyha az én családomat támogatod,